Ezekben a napokban a legidősebb polgártársaink lakcímére, akiknek nyugdíja kevesebb, mint 30 ezer dinár, segélycsomagok érkeznek, melyeket Óbecse község és a tartományi kormány pénzeszközeiből biztosítottak. Óbecse község településeinek 5145 nyugdíjasa kapja meg az alapvető élelmiszert és tisztítószereket tartalmazó csomagot. Azok a polgárok, akikkel beszélgettünk, elmondták, hogy ez számukra erkölcsi támogatás is, mert tudják azt, hogy a családjukon kívül van még valaki, akire támaszkodhatnak. Nagyon sokat fog jelenteni nekem ez a csomag, és köszönet az elnöknek, hogy gondol ránk, akiknek kevés a jövedelme. Nekünk nagyon sokat fog jelenteni. Nagyon sokat jelent. Nagyon sokat. Van, akinek 11 ezer dináros nyugdíja van. Ez a bevételem. 68 éves vagyok, úgyhogy ez a segítség nagyon sokat jelent. Ez nagyon sokat jelent, de a legfontosabb, hogy nem felejtettek el bennünket ebben a nehéz helyzetben. Nagyon szépen köszönjük, és köszönet az óbecsei községnek. Éppen ma lettem 66 éves, ma van a születésnapom. Nagyon örülök annak, hogy pont ma kaptam meg ezt a csomagot. Hogy ne jelentene sokat? Az igaz, hogy valamennyit beszereztünk mi is, van kertünk is, de mindig adódik valami, ami éppen hiányzik. Már egy hónapja nem voltam az utcán, a fiatalok beszerzik a legszükségesebb dolgokat, de nem szeretném őket sem megterhelni. A készenléti munkacsoport mintegy 100 önkéntese van minden nap terepen, amelyet a Szerbiában bevezetett rendkívüli állapot idejére alakított meg Óbecse község rendkívüli helyzetekkel megbízott törzskara. Az ilyen jellegű támogatás a legkevesebb, amit a helyi közösség megtehet a legidősebb polgárai részére, mondta Óbecse község elnöke Dragan Tošić. Mi sohasem feledkezünk meg polgártársainkról, főleg az idősebbekről. Azt, amit ők megtettek Óbecséért, azt nem lehet elfelejteni. Mi nemrégiben elkezdtük Óbecsén a felújítási munkálatokat, mindazon, amit egykor ők építettek. Ezért nem szabad róluk megfeledkezni. Másfelől pedig vigyáznunk is kell rájuk. Nagy örömömre szolgál, hogy részt vehetek ebben az akcióban. Én is osztom a csomagokat, és ezt fogom az elkövetkező napokban is tenni. Azért, hogy megmutassam az időseknek és a szociálisan hátrányos helyzetű polgároknak azt, hogy Óbecse község elnöke gondol rájuk. Óbecse község a tartományi tartalékból kapott még 5145 csomagot, melyeket a szociálisan hátrányos helyzetű családoknak osztanak szét minden településen, tette hozzá Tošić. Vannak hivatalos listáink, melyeket a Nyugdíj és Rokkantbiztosítási Alaptól, a Szociális Védelmi Központtól és a Vörös Kereszttől kaptunk. És mindezt összevetve kapjuk meg az igazi adatokat. És biztos vagyok abban, hogy senki sem lesz elfelejtve, vagy kihagyva ebből az akcióból. Amikor a szociálisan hátrányos helyzetű családokról beszélek, akkor ide nem csak azok tartoznak, akik szociális segélyt kapnak. Vannak ugyanis olyan családok is, akiknek egyáltalán nincs jövedelme, és olyanok is, akik sohasem kaptak szociális segélyt. Úgy tervezzük, hogy ezeket az akciókat többször meg fogjuk ismételni. A csomagosztási akciót az elkövetkező napokban is folytatják.